veled? Mi az a pisztoly, hülye? Takarodjatok vissza! Hova? Are you okay? Gyere, hadd még Zoli! Gyere! Várj, Fel vagytok jelentve, bazd meg! gyere szépen! Takarodjál vissza, bazd meg! Zoli! Mi a büdös fasz, te geci roma? Takarodjatok Romániába vissza, ti benszülöttek! Idióták! Gyere! Vigyázzál, Zoltán! Vigyázzál, bazd meg velük! Miért mit csinálsz? Mert ki lesznek innen paterolva, bazd meg Magyarországról! Semmit nem fizettek, az és te vagy! Takarodjál vissza, mert birtokvédelmét kérek rátok, bazd meg, ti köcsög romániák! Takarodjatok vissza a romátokhoz! Gecit romániaiak! Ti nem erdélyiek vagytok, bazd meg, nem székelyek vagytok, hanem románok! Büdös cigánygecik!